A Szinergia Akadémia az online oktatás magas színvonalát hivatott képviselni. A tanfolyamokat otthonod kényelméből végezheted, és a saját ritmusodban haladhatsz. Úgy, hogy professzionális elméleti előadásokat és gyakorlati bemutatókat tartalmazó videótananyagokhoz férsz hozzá. Az Energia-harmónia specialista kurzusból megtanulhatod az energetika alapjait. Sőt, annál sokkal többet is. Teljes körű előadásokat és oktatást kapsz a tanfolyamon a kártékony és a jótékony energiákról. Megismerheted a spirituális energetika világát. Több vezetett meditáció is elérhető a tanfolyamban, melyek gyönyörű zenével, animációkkal, vezetett meditatív utazáson kísérnek végig. Az energiaharmónia specialista és a haladó energiaharmónia specialista tanfolyamokat elvégezve hivatalos képzési tanúsítványt és díszoklevelet szerezhetsz. Megtanulhatod, mik a kártékony és a jótékony energiák. Rendkívül sok érdekességet tudhatsz meg. Számos spirituális tanítást tartalmaz a kurzus, melyek segítségével az energetikáról kapott tudást nagyszerűen át lehet ültetni a hétköznapi életbe. Azért, hogy az harmonikusabb, boldogabb legyen, támogatva a testi és lelki jólétet. A tanfolyam gyakorlati leckéi részletesen és szemléletesen mutatják be, hogy végezhetőek el a különböző kártékony és jótékony energetikai mérések. Így megtanulhatod elvégezni saját otthonodban és akár másoknál is ezeket az energetikai méréseket. Ezek által képes lehetsz pontosan feltérképezni, hol vannak az ártalmas pontok és hol a töltőhelyek. A Szinergia Akadémia legfőbb filozófiája, hogy élmény legyen a tanulás és önállóan alkalmazható, hasznos tudást adjon át.